11. októbra primátor nášho mesta Csaba Orosz za prítomnosti poslancov mestského zastupiteľstva, zástupcov kresťanských cirkví a pozvaných hostí slávnostne odovzdal klub dôchodcov na Pomlejskej ceste. Prestavba klubu sa začala v apríli roku 2023. Pôvodná budova zo 70. rokov minulého storočia potrebovala už časté opravy a na organizovanie spoločenských podujatí nebola dostatočne veľká. Samospráva pôvodne plánovala len jej rekonštrukciu, ale napokon bola takmer celá zbúraná a prestavaná tak, aby vyhovela všetkým požiadavkám. Primátor vo svojom príhovore zdôraznil dôležitosť starostlivosti o seniorov. Nem egy sima átépítés, nem egy sima rekonstrukció esett át az épület, hanem egy fal kivételével teljesen lebontódott az épület, és egy ilyen nagyszerű, fantasztikus, úgy gondolom, minden komfortnak megfelelő új klubot tudtunk önöknek átadni. Talán az apropója lehet az októberi átadásnak, hogy az október mondják az idősek hónapjának, és így bizonyságot tudunk arról adni, hogy mennyire fontos a városnak, a városvezetésnek az, hogy gondoskodjunk az idősekről, és tényleg megpróbáljunk önöknek minden téren, nem önöknek, hanem egyáltalán az idősebb generációnak segíteni. Nagy büszkeségünk volt pár évvel ezelőtt, amikor az Ambrózia idősek otthonát tudtuk átadni. Ez is teljesen városi beruházásról beszélünk. Nagy öröm számunkra, amikor holnapról holnapra tudjuk a jubilánsokat köszönteni és megadni azt a tiszteletet és megköszönni azt, amit városunkért tettek a somogyai lakosok. És ez is nagy büszkeség számunkra, hogy másfél év alatt egy ilyen szép épületet tudtunk átadni önöknek. Legalább így módon is mutatva azt, hogy nem csak az általános közéleti szervezetekről gondoskodjunk, legyen az a sportkultúra, ifjúsági szervezetek, hanem tényleg az idősekre is gondolunk. Stužku spoločne prestrihli predstavitelia klubov dôchodcov Michal Borš, Helena Mesárošová, Alžbeta Godáňová a primátor mesta. Následne sa slova ujala evanjelická farárka Jana Fördöš, ktorá hovorila o spoločenskom prínose klubu dôchodcov. Tak nás stvoril Boh, že človek nemá byť sám, ale má byť v spoločnosti priateľov, v spoločnosti rodiny, v spoločnosti ľudí, s ktorými si rozumie, aby vedel si zdieľať medzi sebou veci, na ktorých mu záleží, alebo veci, s ktorými on sám bojuje, veci, ktoré ho trápia. A sme veľmi radi, že práve toto miesto je takýmto miestom, kde sa o toto všetko môžete deliť. Žijeme v takej dobe, kedy človek možno, že je tak uväznený vo svojich bytoch, že je v zajatí svojich povinností. Niekedy sa cíti aj človek sám vo svojich domácnostiach a preto je dobré, že vy sa práve stretávate aj na tomto mieste, tak z toho ja mám sama obrovskú radosť. Veľká vďaka patrí určite aj mestu, to spomínal aj pán primátor, mestskému zastupiteľstvu, za to, že ani im nie ste ľahostajní a že sa postarali o to, aby ste sa mohli stretávať v takýchto pekných priestoroch. Farár reformovanej cirkvi András György poukázal na to, aké vzácne sú pre nás skúsenosti starších ľudí. Én nagyon hálás vagyok először is önökért. Minden településnek súlyát, értékét, rangját az öregei adják. És nagyon nagy öröm az, hogy ezt a város vezetése, a város közvéleménye is így gondolja. És annyira jó, hogy Isten önöknek még adott időt, erőt, még ha úgy is tűnik, hogy keveset. Önök mindenkiben felismerhetik a gyermeket. A régi somorjai családok vonásait ugyanúgy, mint a rokonság, vagy az éppen ide költözött öregedő emberek vonásai. Jézust megismerni közösségben lehet. A fiatalabb nemzedék zaklatottságát és feszültségét azt talán önök szenvedik meg a legtöbbször legjobban. Viszont az az erő is önöknél van, amivel ezt a zaklatottságot és ezt a feszültséget lehet kezelni, hiszen önök mindenkiben látják, láthatják a gyermeket. Én ezekkel a szavakkal kívánok áldást az itteni találkozásokra. Klub dôchodcov požehnal farár rímskokatolíckej cirkvi Pavol Mijavec, ktorý posvetnou kriedou na zárubňu dverí napísal rok odovzdania budovy a monogramy textu požehnania.
adta átásadatunk, hogy ezek a megfelelően emelt létesítmények a szabadidőt és a szellem fenntelését szolgálják, a test és a mémet egészségének megerősítésének, akik itt összejönnek, gazdagodjanak a testvéri kapcsolatok ápolásában, és örömmel dicsérjenek téged, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Po slávnostnom ceremoniáli vystúpila operetná speváčka Judith Košári. Vytvorila výbornú atmosféru a roztancovala svoje publikum. Novú budovu klubu dôchodcov na Pomlejskej ceste navrhol architekt Vojtech Orbán a postavila ju spoločnosť Europrojekt DS Plus SRO. Stavebné práce financovalo mesto výlučne z vlastných zdrojov. O vyčlenení potrebných finančných prostriedkov rozhodlo mestské zastupiteľstvo, kúpa pozemku pod niekdajším koľajiskom pomohla efektívnejšie využiť dostupné plochy v areáli. Budova je plne bezbariérová a disponuje modernými sociálnymi zariadeniami. Veľká sála má kapacitu okolo 100 osôb. Dúfame, že pre našich seniorov bude ozajstným ostrovom pokoja a pohody.